Romok mindenütt, így nézett ki a budai vár a II. Világháború végén. A főváros ostroma során szinte egyetlen ház sem maradt épen. A bombázások áldozatául esett a dísztéren álló egykori honvéd főparancsnokság is. A Kallina Mór tervei alapján a 19. század végén megépített háromszintes kupolás épület évtizedek óta egyfajta torzóként áll a vár egyik legforgalmasabb részén. Bár a háború után helyre lehetett volna állítani, ideológiai okokból azonban ez nem történt meg. Az első emeletig visszabontották. A műemléki védelem alatt álló épületet 2012 és 14 között felújították, de az átfogó rekonstrukció egészen mostanáig nem történt meg. A Nemzeti Hausmann program részeként azonban hamarosan az egykori honvéd főparancsnokság épületét is helyreállítják. A tervek készen vannak, a látványtervek megnézhetőek a Nemzeti Hausmann program Facebook oldalán is, és mindenki láthatja, hogy teljesen meg fog változni a térnek a megítélése, olyan gyönyörű lesz ez az új épület, és a honvéd főparancsnokság funkciójában teljesen új szerepet kap, hiszen a budai várnak lesz egyfajta kapuja, és tulajdonképpen látogató központ fog benne alapvetően működni, de lesznek információs pontok, kiállítások, rendezvények és új szolgáltatásokkal is bővítjük az épületet. Közvetlenül a honvéd főparancsnokság mellett állt a háború előtt a Honvédelmi Minisztérium épülete, amit azonban nem építenek vissza, mert a szakértők véleménye szerint ez túlságosan megváltoztatná a Szentgyörgy tér szerkezetét. Így csak a honvéd főparancsnokság születik újjá, és az építész kollégáknak éppen ez jelentett kihívást, hogy tulajdonképpen a déli oldalon, a Szentgyörgy térre néző oldalon van egy olyan homlokzat, amely sosem létezett, hiszen ott a Honvédelmi Minisztérium állt, és egy nagyon izgalmas és újszerű megoldást hoztak erre a kollégák, hiszen egy olyan toldalékot fog kapni az épület, amely átvezet minket a múltból a jelenbe, és ez azért is nagyon fontos, mert a funkció is megváltozott. Az elmúlt évben a Nemzeti Hausmann program több jelentős fejlesztése is révbe ért, így többek között elkészült a főőrség és a királyi lovarda épülete, ezen kívül a Mátyás kút is újjászületett. A 21-es évben még magasabb fokozatba kapcsolunk, hiszen a honvéd főparancsnokság mellett elindul a József főhercegi palotának az újjáépítése is, ugye ott most egy rommező található a Szentgyörgy téren, és szintén a honvéd főparancsnoksággal tulajdonképpen átlósan szembe elindul a Vörös Kereszt székháznak is a helyreállítása, az újjáépítése. Ugye ez egy nagyon régóta itt építészeti tájsebbként tátongó telek. Már idén elkészül a megújult Szent István terem, amit augusztus 20-án adnak majd át.